Sziasztok, és eljöttünk újra 75-ös trollibuszt filmezni, itt vagyunk Kőbánya alsó vasútállomásnál, és az oka, hogy én eljöttem, hiszen korábban készült róla felvétel, ha emlékeztek rá, nagy viharban videóztam itt. Az oka, hogy most újabb tesztútvonal van, és hát hál' Istennek egy sokkal értelmesebb útvonalon közlekedik. Maradt ugye ez a Pongrác úti járat, illetve elmegy ugyanúgy a Liget térig, meg a Szent László tértől fordul ide-vissza, viszont visszafelé is ugyanezt az útvonalat teszi meg, tehát nem kering itt a végállomáson. Lehetséges, hogy akkor az akkumulátorra bírni fogja ezt, és ugye ezt mondtam az elején, hogy több fölösleges itt keringetni, hogyha lehetséges, hogy visszafelé is arra közlekedjen. Sokkal nagyobb értelme van a Liget térről összeszedni az embereket, mint hogy innen egyből a Salgótarjáni utcára forduljon rá. Úgyhogy ezt fogjuk levideózni, hogy visszafele irányba jön majd a Liget térnél, érdemes lesz velem tartani. Egyébként kalandos volt idefele az út, hiszen képzeljétek el, találtak egy bombát, méghozzá a Közvágó hídnál a déli körvasút kiszélesítése során, és az egyes villamos például most csak a Mester utcáig jár, de gondoltam, ezt nem filmezem le nektek, mert ez annyira nem izgalmas, hogy ott visszafognak. A hír már annál inkább, mert rémisztő, hiszen én is jártam arra napi szinten. És megvárjuk akkor az indulást, és kapjuk le. Tartsatok velem! Na és mindjárt elindul, csak közben kiengedi a konnektót, 217-est, és akkor nem fog keringeni, hanem ahogy elmondtam, vissza fog menni a Szent László tér felé, és akkor onnan a Liget tér érintésével jön majd. Szerintem sokkal értelmesebb útvonal, főleg ha bírja az aksi. Hopp, és most itt nem jött be a kanyarba, hanem arra ment el. Úgyhogy onnan fog majd jönni. És egy tanuló IC Kőbánya alsón. Nem szállít utasokat, ezért ilyen csodákat is el lehet kapni. És érkezik is a trolling. Érdemes megfigyelni, hogy szerintem nem csak tesztútvonal, hanem már véglegesítve is van, hiszen ha látjátok, nem csak a menetrend található meg ott, hanem, és pont kikapta a pirosat, lövünk egy fotót, nagyon szép, halad szépen vissza. És ugye ahogy említettem, nem csak a menetrendi tábla, hanem a megálló típus megjelölés is ott van már, tehát hogy nem csak autóbusz, hanem trollibusz is megállít, illetve fel van tüntetve a D1-es megálló jelölésen is, hogy 75-ös, úgyhogy reméljük, hogy ez már véglegesítve lesz az útvonal, mert szerintem sokkal értelmesebb, mint az előző, amit filmeztünk. És néhány gondolatmenet még a 75-ös trollibuszhoz. Nekem így sokkal jobban tetszik, hogy a Liget teret érinti, hiszen jóval több értelme van, és látjátok, hiába volt itt a felesleges aggódás, meg hiába írták, hogy hát azért, mert az akkumulátor nem bírja. Úgyhogy reméljük, hogy így marad, bár a tábla erről tanúskodott, és hát nekem furcsa élmény volt, amit még nem láttam, hogy menet közben szedte le az áramszedőt, ott a trolli garázsnál, az Ács utcánál. Épp hogy gurultunk 20 km/h és lekapta, úgyhogy gyakorolnak azért itt a trolli vezetők, hogy a legjobb ezt megoldani. Közben pedig meg is érkeztünk a Kálvin térre, hiszen kilátogatunk a autómentes napra, ami elmaradt, hiszen én korábban is tudtam, hogy áradni fog a Duna, úgyhogy ebből nem lesz semmi, és most került megrendezésre. Nagyon nincs kedvem itt senkivel bohóckodni, azért jöttem, hogy gyorsan megmutassam az elmúlt évekhez képest. Mi változott? Szerintem semmi. De azért nézd. Ugye itt teljesen lezárták gyakorlatilag a Vámház körútat, és elterelik az autósokat az Üllői út felé, míg a másik irányból, a Lónyai utcából még ki tudnak errefelé menni. És itt láthatjátok az első csodát, egy régi Ikarus buszt. Szerintem ugyanaz, mint az eddigi rendezvényeken, semmi különleges nincs benne. Ugye ennek az egész rendezvénynek a célja,
hogy az embereket gyakorlatilag rávegye arra, hogy kevesebbet autózzanak és használják a fenntartható közlekedési módokat. Egyébként igen, egy Ikarus 180-as volt, mielőtt a rajongók itt megköveznek érte, hogy nem mondtam ezt be. Láthatjátok a Volán buszt, amiről a tegnapi videóban is volt szó, az Air Citarót, ami jelenleg is napi forgalomban közlekedik több vonalon, például a 22-es, 172, 173-ason, valamint most végre hoztak ide egy kombinót is, hát amit szerintem Gyök 2-vel hoztak át a Szabadsághídon, bár elbírja, de azért kellett hozzá egy segítő személyzet, hogy ezt meg tudják tenni. Gondolom az éjszaka hozhatták át valamikor. Ugye itt is egy rövid információt olvashatunk, hogy mikortól közlekedik, hol, fontos adatokat, 54 méter hosszú, egyterű, vég alacsony padlós jármű, 353 férőhellyel, bla bla bla, 2006-tól jár, és pont a 2038-as van itt, és vannak ilyen sátrak is, ahol interaktív programok vannak. És aki nem akar a Kressz Parkba menni, azoknak itt van egy miniatűr Kressz Park, ahol kipróbálhatjátok magatokat. Szerintem ilyen elemmel, vagy nem tudom mivel működnek ezek a lámpák, érdekes. És így néz ki jelenleg a Vámház körút, végén futtrakok, járműkiállítás, le van zárva, és most már a gyalogosoké. Egyébként olyan nagy problémát szerintem nem okoz ez hétvégén, hiszen alapból nem annyira forgalmas útról van szó, mintha Andrássy utat zárták volna le. Még kint voltam az első évben az Andrássy úton is, legalábbis amikor elkezdtem videózni, úgy értem az első évet, és ott jóval nagyobb kiállítás volt, de rájöttek, hogy így kevésbé okoz problémát azoknak az embereknek, akik nem érdekli a rendezvény, és csak közlekedni szeretnének. Közben fölsétáltunk ide a Fővám térre, hát jóval többen vannak, mint tavaly, főleg itt a Food Truck Show miatt, mindenki kajálni jött ki, és itt kornyikálnak is, meg minden. Hát ez nem csak a közlekedésről szól, ugyanazokat a villamos típusokat nézhettek meg, a 2806-os nosztalgiát, a 2239-es KAF, valamint kint van megint a játszóbusz ugyanott, ahol tavaly is. Megismerkedhettek jobban az applikációval, ide is be lehet ülni, de hát nem fogunk, mert nem fogom végállni a sort, megyek dolgozni, és hát ebben már ültünk, úgyhogy készült róla a videó. Egyedül a kombinóba szerettem volna beülni, ami még kimarad, de hát oda nem, nagyon-nagyon hosszú sor áll, megint úgyhogy lehetetlenség. Itt van egy Ziu 9-es troli, meg a vadonatúj Solaris, de látjátok, hogy itt ki van ékelve a kereke, hogy nehogy elszabaduljon. Ide is fel lehet szállni, de ezeknek nem lehet beülni a vezető fülkébe. Valamint kint van, ami minden nyílt napon szokott lenni, ez a gyermekbusz, és itt állnak a tátráktól kezdve minden. És én arra lennék már kíváncsi, hogy a Szabadsághídon lesz folytatott próbaterhelések során mit állapítottak meg, hogy most jöhet-e alacsony padlós villamos, vagy nem. Erre még nem kaptunk választ. Ugye ez azért is nehéz, hiszen látjátok itt a munkavezetéken, ott van a feloldott tábla, a tilos az egyidejű menet, tehát a hídon nem tudnak szinte együtt haladni villamosok, vagyis a hídon még igen, méghozzá az ícsék, viszont itt az ígyben már nem annyira, és itt baleseti helyszínelést lehet kipróbálni. Itt megmutatják nektek, hogy dolgoznak a forgalmi zavarelhárítók. Fel is van festve, és itt is körbe rajzol valaki. Érdekes. És egy 3-as csatolt Tátra villamos itt áll. Ő a tesztalany. Vigyázni kell, mert közben jönnek itt a rollerrel, ezerrel. Nem zavarni őket, hogy rendezvény van. 26-24-es is kint áll, illetve több másik járgány is. Már ha gyerek lennék, akkor nekem is a pályacsengő lenne a mániám, mert azt élvezik a legjobban. Viszont így felnőtt fejjel a műszaki tartalma az jobban megfog engem.
hogy hogyan közlekedik, illetve minden más adat. Ott pedig egy KCV7-es a végén, úgyhogy hát most egy kicsit szellősebben vannak itt a villamosok, de azért meg lehet itt nézni majdnem minden típust itt sorba. Hát ennyi nagyjából. Szerintem én innen a Szabadsághídról el is búcsúzom tőletek, hiszen mondom, ezt minden évben videóztam, és nem tudok már újdonságról beszélni, meg újat megmutatni nektek. Úgyhogy gyertek ki, hogyha van rá lehetőségetek. Itt most szombaton és vasárnap, október 5-én és október 6-án vannak kint ezek a járgányok, akkor lehet ezt megtekinteni. Ami talán érdekesebb lenne, bár arra most pont a munkaidő miatt nincsen időm, hogy amikor ezek elhaladnak innen, akkor folyamatban levideózni ezt a villamos konvojt. Úgyhogy ennyit erről, köszönöm szépen a figyelmet, remélem tetszett a videó, főleg a 75-ös trollival kapcsolatos. Írjátok meg a véleményeteket róla, hogy ti mit gondoltok, és találkozunk majd egy legközelebbi videóban is. Iratkozzatok fel a csatornára, hogyha tehetitek, és még nem vagytok feliratkozva, mert tudom, hogy a nézőim 72%-a egyáltalán nem nyomott még erre rá, úgyhogy tegyétek meg, növeljük vissza az arányt, minimum egy 40-50%-ra feliratkozók számát, legyen meg év végéig a 3000, és ha már fel vagytok iratkozva, akkor segítsetek egy lájkkal, illetve egy kommenttel, hogy minél több embernek, aki még nem ismeri a csatornámat, kiajánlja a videót. Én innen megköszönöm a figyelmet, legyetek jók, sziasztok!